Ünnepségre gyülekeztek a horvát vendégek az olmori községháznál. Az 500 éves múltra visszatekintő horvát-magyar település a trianoni békekötés értelmében Ausztriához került volna. Olmod akkori vezetői azonban ezt nem fogadták el. Mi Sopron vármegyéhez tartoztunk, és valahogy el tudták érni azt, hogy elcseréljék, ha jól tudom, Rendek és Rödfalva helyett olmodati Szentpéterfát. Nem volt ebben semmi különösen dolog, mert földjük többsége ráadása Ausztriához tartozott, értetetlen volt, inkább csak a szülőföld, az anyaföld. Az ünneplők a községháza elől a templomhoz vonultak. A Szentmisén a település plébánosa többek között arról beszélt, hogy az elcsatolt falvak lakói 1921-ben előbb fegyvert ragadtak, majd 1922-ben népszavazással kikényszerítették, hogy Magyarországhoz tartozhassanak. E gondolatban mi most, amikor együtt vagyunk, ezen a vasárnapon, a hősök vasárnapján mi visszatekintünk ezekre az emberekre. Visszatekintünk rájuk, hálával vagyunk irántuk, szívünkbe véssük a múltat, átadjuk majd jövőnkre. A Szentmisét követően az ünneplők azokra a hősökre emlékeztek, akik életüket adták a hazáért. Magyarországgyűlés tavaly néhányunk kezdeményezésére egy határozatban örökítette meg ennek a hősies kiállásnak és a magyarsághoz, a magyar hazához való hűségnek az emlékét, és tulajdonképpen ez az első olyan év, amikor egy ilyen hivatalos országgyűlési szintű főhajtással megerősítve jöhetünk ide és helyezhetjük el a kegyeletkoszorúit. Példaértékű hazaszereteteért így kapta meg a Hűségfalva címet Olmod mellett Szentpéterfa, Narda, Felsőcsatár, Horvátlövő, Vaskeresztes és Pornóapáti.